Hogy vettek mi újság? Sziasztok! Cselebogávadászat második rész. Most ez meghalt. Ez nem ír. Úgyhogy keressünk. Az sem működik. Élőre kell keresni, de nincs még a videónak. Úgyhogy nem. Itt is. Ott is az nincs. Ez. Ez már bogarak vannak itt. Vigyázz, kerül ki. Boldog húsvétot szeretnék kívánni nektek, ugye? Igen. Boldog húsvétot? Bogarak. Nincs sehol. Szólsz, ha találsz. Találtam. És hogy? Él. Megmozdult. Megy. Oda beteszlek. Látjátok, ott van. Látod, ott van. Menjünk. Cselebogat rákapod egy kőre is. Igen, lesz egy ilyen izé. Challenge. Igen. Következő videóban találkozunk, Monát csak a Monát plusz. Folytatjuk. Hány lába van? Rovartat. Igen. Sziasztok.